Az advent. Készülünk arra az ünnepre, ami igazából a második isteni személy megtestesüléséről szól, de ez egy olyan időszak, amiben az életünket, vagy a mi lényünket igazából mindenhol mindenféle hatás éri, és ezek a hatások két dologra vonatkoznak. Az egyik hangok, és a másik pedig fények. Mindenhol karácsonyi énekek hangzanak el, nagyon komerciális formában, és mindenhol próbálnak hatni ránk mindenféle képekkel, fényekkel, lámpákkal és minden. A legtöbbször arról szól, hogy valamit vásárolj meg, lehetőleg. Érdekes, hogy hangok és fények, azért érdekes, mert János evangéliuma azzal kezdődik, hogy az ige testélet, az ige az mire vonatkozik? A hallásra. Kimond valaki valamit, egy igét, akkor azt hallom. És a másik mondat ugyanott a János prológusban, az első fejezetben, az igazi világosság a földre jött, az emberek közé jött. Az igazi világosság, a világ világossága. Érdekes, hogy az igazi világosság azt jelenti, hogy tényleg van egy csomó más világosság, vagy legalábbis olyan dolog, ami világosságnak adja ki magát, az igazi világosság a világba jött. Pont ez a két dolog a János prológusban, az első János evangéliumának az első fejezetében, ami ugye egy ilyen összefoglalója az evangéliumnak, pont ez a két dolog jelenik meg, és tudjuk, hogy egy személyre vonatkozik, és pedig Jézus Krisztusra, a második isteni személyre, aki úgy döntött, hogy emberré lesz, azért, hogy megváltson minket. Amiről ma beszélni szeretnék, biztosan már sokat hallottatok, én legalábbis igen, karácsonyi történeteket, meg mindenféle ilyen prédikációk. Ilyenkor ez a téma. Szeretném egy bizonyos szempontból megnézni ezt az eseményt, és pedig azt, amit Hans Urs von Balthasar, egy híres svájci teológus, 20. század egyik legnagyobb teológusa, úgy nevez, hogy a felfoghatatlanság extázisa. Ha nehéznek tűnik, majd el fogom magyarázni. A felfoghatatlanság extázisa. Tehát szó van egy lehengerlő érzésről, egy kitörő érzelemről, és felfoghatatlan. Tehát valami olyasmi előtt állok, amely felfoghatatlan, de ugyanakkor nagyon-nagyon erősen hat az én érzelmeimre. Amikor gyerek voltál, valószínűleg a karácsonyi érzelmeket nagyon erőteljesen megmozgató ünnep volt. Legalábbis nálam így volt. Kinek volt még ilyen a karácsony? És valamikor a felnőtt korban talán ez elveszett. Nem tudom, hogy ez helyese vagy nem, vagy természetese vagy nem. Tény az, hogy amikor gyerek voltam, akkor nem amiatt volt ilyen extázisos a karácsony, amiről beszélni akarok, hanem a sok ajándék miatt, meg a hangulat miatt. De ma azt remélem, hogy egy kicsit sikerül átadjak nektek abból, amitől most felnőtt korban is újból átélheted azt az érzelmi kitörést, amit gyerekkorodban átéltél, viszont egy sokkal felnőttesebb, de mégis gyerekes és mégis felnőttes, sokkal érettebb formában. A felfoghatatlanság extázisa. Maga a Szentírás is Isten megtestesülésével kapcsolatban ilyen szavakat használ. 1 Timóteus 3.16-ban Pál azt írja, megvallotta nagy az istenfélő élet titkat. Tehát az a titok, ami ugye az istenfélő életet, a keresztények életének a titka. És ez miben áll? Aki megjelent testben, igazolást nyert lélekben. Az angyaloknak megjelent, a pogányoknak hirdették, világszerte hittek benne, és felvétetett a dicsőségbe. Ezt ki mondja? Pál. Pál egy olyan ember, aki azt írja az egyik levelében, talán a második Korintusiban, hogy ő járt a mennyben, és ott látott olyan dolgokat, olyan felfoghatatlan dolgokat, amiket emberi szóval nem lehet kijelenteni. És mégis, amikor arról beszél, hogy mi a lényege a kereszténységnek, hogy Isten emberi lett, azt mondja, ez egy nagy titok. Na most különbség van a titok és a rejtély között. Mi a különbség a titok és a rejtély között? Mert sokszor, amikor titokról beszélünk, egy ilyen rejtélyre gondolunk, hogy valami el van rejtve, és fel lehet fedni. Nem föltétlenül. Tehát mi a rejtély először? Akkor meglátjuk, hogy mi a titok. Mi a rejtély? A rejtélyt azt meg lehet fejteni. Ha megfejtette valaki, akkor már meg van fejtve. A titok az továbbra is titok marad. Az olyan, hogy bármennyit is megismersz belőle, részben lehet csak megérteni, de még mindig titokzatos marad. Még mindig olyan, nem lehet mindent megérteni.
A mi szóhasználatunkban nincs különbség a titok és a rejtély között, de igazából a titok, amikor Pál titokról beszél, akkor arról beszél, hogy ez egy olyan dolog, amin ámuldozhatsz egész életeden keresztül, és mégis egy ilyen titokzatosság fedi, és mégis még mindig van, amit megérteni belőle, és sohasem jutsz a végére. És Isten megtestesülése pont egy ilyen dolog. 2000 éve a teljes kereszténység, illetve azok a kereszténységek, akiket ez érdekel, ámuldoznak, és próbálják felfogni, és egyiknek van egy ilyen gondolata, és megragad valamit ebből az igazságból, és még mindig nem jutottunk a végére, még mindig csak ámulni tudunk, és még mindig meglepő, amikor elmélyülünk ebben a dologban. Visszatérve Hans von Balthasarhoz, a felfoghatatlanság titkához, vagy extázisához, ő írt egy könyvet a kontemplatív imáról. És ebben ír erről, felolvasom a teljes idézetet, ne csodálkozzatok, ha egy kicsit nehéz lesz, de megmagyarázom. Nekem is nehéz volt megérteni, és még nehezebb lefordítani, de megmagyarázom. Figyeljetek ide! Aki nem ismeri a létünk gyökeréig megrendítő borzongást Isten lénye előtt, és nem csupán a lét titkai és a világ mélységei előtt, az nincs felkészülve Jézus Krisztus szemlélésére. Tehát azt mondja, hogyha te akarsz elmélkedni Jézusról, meg akarod ismerni a mélységeit Jézus Krisztusnak, akkor fontos, hogy ismerős legyen neked egy érzés, és pedig az, hogy amikor Isten előtt állsz, akkor egy ilyen borzongás van rajtad. Tehát amikor Istennel találkozol, akkor nem csak, hogy de gyönyörű vagy, hanem egy ilyen borzongás is van, egy ilyen, ez felfoghatatlan, egy kicsit félelmetes, egy kicsit nagyon szép, meg minden, egy ilyen keverék, egy borzongás. Ha ezt nem ismered, akkor nem, hogy rossz ember vagy, de még nem vagy felkészülve, hogy Jézus Krisztus mélységeit megismerd. Ezt mondja Balthasar. Tovább. Hogy Isten abszolút lénye úgy döntött, hogy egy emberi létben megmutatkozzon, és hogy képes volt ezt a döntést hatékonyan meg is valósítani, ez Jézus létének a szemlélőjét naponta újból és egyre mélyebben meg kell döbbentse, mint valami lehetetlen, teljesen hajmeresztő dolog. Sőt, teljesen zavarba kell, hogy hozza, minden talajt a lába alól elveszítve, legalábbis a felfoghatatlanság ama extázisába kell, hogy beleessen, amelybe Jézus kortársai is belekerültek. Mit jelent ez? Először is fel kell fogjad, hogy ki Isten. Erről beszéltem a legelején. Hogy mikor Isten előtt állok, ez lenyűgöző és ugyanakkor hátborzongató. Továbbra azt mondja, hogy Isten abszolút lénye. Most gondolj bele, Isten végtelen, abszolút, tökéletes minden. És hogy ez az Isten eldönti, arra a gondolatra jut, hogy ő emberré lesz. Véges, tökéletlen. Tehát pont az ellentétje annak, amit Isten. Vagy legalábbis nem az ellentétje, de teljesen más. Teljesen más. És teljesen sokkal szűkebb. Azt mondja, Hans von Balthasar, ez már felfoghatatlan. Tehát ezt megérteni, hogy jutott Isten erre a gondolatra. De ez nem elég, hanem az, hogy ez még sikerült is neki. Mert ez egy olyan dolog, ez olyan, mintha egy ekkora fát egy cserépedénybe akarnál elültetni. Mondjuk az lehet, hogy sikerülj a magot elülteted, és kinő, de mi történik, ahogy nő ez a fa? Szétrepeszti, szétnyomja, szétrobbantja azt a cserepet. Miért? Mert sokkal végtelenül nagyobb, mint az a kicsi cserép. És azt mondja Balthasar, hogy ez az, ami felfoghatatlan. Az egy dolog, hogy Isten erre a gondolatra jutott, erre az ötletre. De kettő, hogy ez sikerült is neki, hogy a végtelen Isten a véges emberbe megtestesült, és ez az ember nem robbant szét. Ez felfoghatatlan. Ha van magyarázatod erre, akkor magyarázd el. És azt mondja, hogy ha ezen elgondolkozol, nem felfogod, hanem elgondolkozol, akkor legalábbis ebbe a felfoghatatlanság extázisába esel. Tehát egyszerűen azt mondod, hogy ez felfoghatatlan, de ugyanakkor csodálatos. És azt mondod, ha igazán ezzel foglalkozol, azt mondod, hogy Istenem, Jézus, én ezért téged szeretlek, imádlak, bár nem értek semmit belőle. De ez olyan csodálatos, de nem értek semmit ebből. Na, ebben akarunk egy kicsit elmélyülni ma. A karácsonyi evangélium, Lukács evangéliumába szokták felolvasni, Lukács 2.19, és ott van egy ilyen kijelentés, hogy Mária pedig megjegyezte mindezeket a dolgokat, és elgondolkozott rajtuk szívében.
Tehát Mária egy csomó mindent átélt, és a szívébe rejtette, és elgondolkozott rajtuk. Onnan a szívéből felhozta, és úgy elgondolkozott rajtuk, szemlélte. Na de min gondolkozott Mária? Hát csak gondoljunk bele. Egyszer csak megjelent egy angyal neki. És azt mondta, hogy te Mária gyereket fogsz szülni, bár férfival nem szoktál együtt lenni, és nem is fogsz. Mária azt mondta, nem éltem, de jó. De azt mondta, jó, ha Isten ezt mondja, akkor elfogadom, igen. Következő dolog az volt pár nap múlva rosszul lét. És észrevette, hogy ott bent valami van. És aztán egy idő után már mások is észrevették. Most képzeljétek el, Mária ilyenkor mit gondolt, hogy most akkor merrefelé imádkozzak. Hogy legyen ez? Aztán pedig egy elég furcsa, tehát emberek elképzelésébe is nagyon-nagyon különleges körülmények között szült, és utána pedig, bár ott szült, ahol szült, ugye az istálóban, hát csak emberek jönnek és imádják azt a gyermeket. Tehát, hogyha ebből bármit is, egy szót is megértett Mária, akkor már nagyon jó. Mert én nem értek semmit ebből igazából, tehát hogy történt ez? Tehát ami történt, és ami a lényeg a karácsonynak, ugye a kulcs gondolat, az egyszerűen az, hogy Isten gyermekké lett Betlehemben. És ezen az egy mondaton fogunk ma este rágódni. Isten gyermekké lett Betlehemben. Egyszerűen csak felbontjuk ezt a mondatot és elemezzük. Ki az alanya a mondatnak? Isten. Tehát az első gondolat, Isten tesz valamit. Gondoljunk bele egy kicsit az Ószövetségre, mert ugye ez a dolog akkor történt, mikor vége az Ószövetségnek, és kezdődik az Új Szövetség. Tehát ószövetségi vagy ószövetségi gondolkodású emberekről van szó, hogy ismerték a zsidók, az ószövetségi emberek Istent. Mikor Isten tesz valamit, az hogy néz ki számukra? Hát úgy néz ki, hogy a Kivonulás könyvében, 19. fejezet 16-19-ben le van írva, akkor aztán eljött a harmadik nap, és felvíratta reggel, íme mennydörögni és villámlani kezdett. Egészen sűrű felhő borult a hegyre, és egyre erősödő harson az zengés zúgott, úgyhogy megrébült a nép, amely a táborban volt. Erre Mózes kivezette őket a táborhelyről Isten elé, és ők odaálltak a hegy tövébe. Füstölgött az egész Sinai hegy, mert az Úr tűzben szállt le rá, úgy szállt belőle a füst felfelé, mint az olvasztó kemencéből, igazán félelmetes volt az egész hegy. A harson az zengés pedig csak növekedett, és egyre erősebben szólt. Mózes beszélt, és Isten válaszolt neki. Amikor Isten valamit tesz az Ószövetségben, az körülbelül így néz ki. Füst, harson az zengés, villámlás, dörgés, tehát körülbelül így kell elképzelni. És a zsidó fejében ez volt, ha Isten jön. Tehát a zsidók úgy képzelték, mikor a messiás jön. Ha ne talán, persze már ez a gondolat is meredek volt, hogy Isten emberé lesz. De egyáltalán, ha a messiás jön, az, akivel Isten van, akkor az körülbelül így kell kinézem, villámlások, dörgések, tehát azért feltűnően. És ehelyett hogyan jött el Isten? Úgy, hogy Izrael évezredek óta várta a messiást, és amikor eljött, észre se vette. Illetve észrevettek ők valamit, de nem ismerték fel, amikor eljött. Tehát itt már egy fontos gondolat számunkra az, hogy ha Isten másképp jön, mint ahogy mi elképzeljük, a mi sémáinkat szétveti, akkor mi hogyan tudunk ehhez viszonyulni. Nyitottak vagyunk ahhoz, hogy Isten másképp jön, mint ahogy mi elképzeltük. Na de nekünk van egy nagy nehézségünk, illetve előny is, meg nehézség is, hogy mi szokva vagyunk ehhez a gondolathoz, hogy Isten emberré lett. De abban az időben az teljesen elképzelhetetlen volt. De csak gondolj bele, hogy mit jelent az, hogy Isten emberré lett. Isten emberré lett, amilyen te ember vagy. Nézd csak meg a kezedet, tudod, hogy Isten úgy döntött, hogy neki is ilyen legyen. Ilyen. Istennek van csuklója. És pedig úgy döntött, hogy ő ezt megteszi, és örökké ilyen lesz. Mert Jézus, emlékeztek a mennybe menetelkor Jézus hússal együtt felment a mennybe? Nem úgy volt, hogy Jézus felment, és a test így lecsúszott róla, hanem felment. És Istennek van csuklója, és térdkalácsa. És ezt örökre. Tehát van valami bennünk, emberekben, ami Istent arra késztette, hogy azt mondja, hogy én ezt a létet akarom felvenni. Ez egy csodálatos gondolat. Megint felfoghatatlanság, extázisa. Miért?
Nem tudom. De Isten úgy döntött, hogy emberré lesz. És úgy lesz emberré, hogy örökké ember marad. Egy ilyen érdekességet szeretnék felolvasni nektek. A sok nehéz kijelentés mellett, ez egy kicsit ilyen viccesebb. Max Lucado írt egy ilyet, hogy 25 kérdés Máriához. Nem fogom az összes felolvasni, csak egy párat. Milyen volt nézni, ahogyan imádkozik? Mit mondott, ha más gyerekeket látott rosszalkodni a zsinagógában? Ha szivárványt látott, szokott említeni egy vízözönt? Furcsa volt arról tanítani őt, hogy ő maga hogyan teremtette meg a világot? Megváltozott-e a viselkedése, ha bárányt látott, amelyet leölésre vittek? Láttad-e időnként elmerült tekintettel, mintha valakit hallgatna, akit te nem tudtál hallani? Előfordult-e, hogy arra gondoltál, hogy az Isten, akihez imádkoztál, a saját házadban alszik? Volt-e, hogy megpróbáltátok együtt megszámolni a csillagokat? És sikerült? Volt-e, hogy kék szemmel jött haza az iskolából? Volt-e Júdás nevű barátja? Volt úgy, hogy a Szentírásról tett fel kérdést? Szerinted mire gondolt, amikor egy prostituáltat látott, aki a testét árulta, amelyet ő teremtett? Kaptad-e azon rajta, hogy elgondolkozva nézte a húst a saját karján, míg a másik kezében egy marék port tartott? Hogyan reagált, ha valaki a sátánról beszélt? Fordult-e elő, hogy véletlenül atyámnak szólítottad őt? Volt-e, hogy azt gondoltad, itt ül Isten, és eszi az én levesemet? Jó, Max Lucado. A második dolog, Isten csecsemővé lesz. Gyermeké, de csecsemővé, mert a lényeg az, hogy csecsemő lett. Tehát ez a tény hihetetlen, hogy Isten úgy döntött. A második isteni személy úgy is jöhetett volna, egyből felnőtt emberként megjelenik. Probléma lett volna neki? Nem. Na de ő úgy döntött, hogy hogy tökéletlen emberré válik, de nem is akármilyenni, hanem csecsemővé. Úgy jön a földre, hogy csecsemő. Na mostan kilátott már születést? Vagy nagyon rögtön szülés után kilátott gyermeket? Itt az apák s az anyák biztosan. Na milyen a gyermek, amikor kijön? Csúnya. Én emlékszem, hogy mikor Eszter kislányom kijött, én néztem, hogy ez az én gyermekem. Persze pár nap múlva gyönyörűvé vált, de az első dolog, mikor ránézel, véres is, meg minden meg gyűrött, Isten ilyenné vált. És az első dolog, gyűjtsünk egy pár gondolatot, hogy milyen a gyermek. Őszintén lehet jót is, meg rosszat is, vagy negatívat is mondani. Milyen a gyermek? Na, mondjátok. Nem a csecsemőről beszélünk most. Aki újszülött, bepisil. Nagyon jó. Sír, sokat alszik. Hát vagy sír, vagy alszik. Jó, lehet szép dolgokat is mondani, mert édes is, ugye? Édes, tehetetlen. Ártatlan, jó, ez egy morális, hogy mondják. Így, amikor látod. Tehát persze, hogy ártatlan. Kiszolgáltatott. Tehát a gyermek, ha tudod, hogy amikor megszületett, ha egy pár órán belül nem kap enni, meghal. Meghal a gyermek, nagyon hamar meghal. Jó, lehet, hogy ebben nem tudom én jól, de na jó, hogyha 2 napot kibír, akkor is sokkal kevesebb, mint egy felnőtt. Egy felnőtt 40 napot is kibír. Lehet, hogy igazatok van, hogy akár több napot is kibír, de nem bírja sokáig. Tehát a gyermek az meghal. A gyermek, hogyha nincs, aki kis szeretetet nyújtson, aki felvegye, magához ölelje, akkor is meghal. A gyermek annak kell. A gyermek bepisil, a gyermeket állandóan kell pelenkázni, kicserélni, meg minden. Tehát a gyermek magától mire képes? Semmire. Tehát a gyermek az első napokban semmire sem képes, semmi értelmes dologra nem képes. Tehát az első megszületik, ordít. Miért ordít? Mert igényei vannak. Nyújtani mit tud ő? Semmit. De igénye van rengeteg. Ordít, enni kell, meleg kell, szeretet kell, minden. Tehát a gyermek a legrászorulóbb és a legszegényebb lény. A legszegényebb, semmilyen nincsen a gyermeknek. És semmit nem tud nyújtani, semmit nem tud csillogni, nem tud semmit. Neki csak szükségei vannak. És Isten úgy döntött, hogy Isten, aki mindent teremtett, úgy döntött, hogy ilyenné válik. Na de még most nézzük meg speciálisan Jézusnál, mert ez még nem minden. Jézusnál ez még sokkal rosszabb volt. Mert milyen helyzetben jött Jézus?
Először is rosszkor. Hát igen, mert éppen útközben voltak, ugye volt a népszállálás. Képzeld el, éppen utaztok Párizs felé, kirándultok, mondjuk tudom, hogy nagy hassal nem csinálnád, de nekik muszáj volt menni, és útközben valahol most meg kell állni, meg kell szülni. Tehát körülbelül így történt, ez a lehető legrosszabbkor. Nem tudott várni még 2 napot, hogy menjenek haza, vagy született volna meg azelőtt. 2. Ebben nem szoktunk nagyon belegondolni, mert túl természetessé vált, de Jézus házasságon kívül született. És ez akkor tényleg probléma volt. Ma már lehet, hogy nem annyira probléma, de akkor az tényleg probléma volt. Mert egész életében Jézusról az a hír járta, hogy törvénytelen gyerek. Úgy kézen közül a Szentírásban benne van, hogy például azt mondják, hogy mi Ábrahám gyerekei vagyunk, nem úgy, mint te. János evangéliumában. Tehát ez a híre Jézusnak, hogy törvénytelen gyerek, ez követte őt Jeruzsálemig. A következő az, hogy nincs hely számára. Egy fogadóba sem mehettek, nincs hely. Akkor a másik az megint a lehető legrosszabbkor éjjel. Miért nem születik nappal? Éjjel mindenki aludni akar. Ő éjjel születik, és még hozzá azt olvassuk, hogy hideg volt, tehát lehet, hogy tél volt, vagy legalábbis késő ősz, vagy ilyesmi, tehát olyankor, amikor nem jó, nem alkalmas éppen. És melyik országban? Melyik országban született Jézus? Hát Palesztinában, Izraelben, egy leigázott nép körében. Tehát akkor a központ Róma volt, nem Izrael. És az igazi emberek, azok a római polgárok voltak, ezek másodrangúak voltak, a zsidók. Tehát egy leigázott nép körében, és méghozzá szegény családban. Tehát rossz nemzetben. Tehát amit magára vállalt a második isteni személy, az az volt, hogy egy csecsemőnek a teljes rászorultságát, az minden, ami rosszul jöhet össze, rosszul jött össze nála. Hihetetlen, hogy mit vállalt magára Isten. Nem egyszerűen csak megszületik valahol, hanem a lehető legrosszabbkor, legrosszabb helyen. Amikor mindenkinek csak nyűg egy ilyen gyermek. Így van-e? És Isten megszületik a világra, és számára nincsen hely. Egyszerűen nem fogadják be. János evangélium azt mondja, hogy a világba jött, és nem fogadták be az övéi. A saját tulajdonába jött. Ő csinálta ezt az egészet, és nem fogadták be. Ez most olyan, mintha képzeld el, hogy szálloda tulajdonosa megérkezik a saját szállodájába, és nem ismerik fel. És azt mondja a recepciós, hogy sajnáljuk, nincs több szobánk. Az, hogy gyermekké, csecsemővé lesz. A mi gondolkodásunkban azon, hogy gyerekek szépek, ügyesek. De gondoljatok bele, ti is voltatok gyermekek. Minden gyermek szeretne felnőtté válni. A gyermeknek nem annyira kellemes a gyerekség. Mi azt mondjuk, jaj, de jó volt, mikor gyerek voltam, nem voltak gondjai. De a gyerek a felnőtté akar válni. Miért? Mert tökéletlen, mert befejezetlen. És mert a mi világunk igazából a tökéleteseket szereti. Nem az ilyen gyerekeket, hanem a mi világunkban ilyenekre van szükség, hogy például ez egy álláshirdetés. Magyar állampolgárságod legyen. Cselekvő képesség, büntetlen előélet, szakirányú műszaki vagy gazdasági végzettség, középszintű aktív angol nyelvtudás szóban és írásban, Office felhasználói szintű ismerete, felsőfokú angol nyelvtudás, iparági tapasztalat elsősorban a földgázipar területén, az energiával kapcsolatos nemzetközi jogszabályok gyakorlati ismerete, vezetői tapasztalat, felsőfokú nemzetközi kapcsolatok végzettség, további felsőfokú végzettség, megbízható, precíz és jól szervezett munkavégzés, terhelhetőség, rugalmasság, határozott fellépés, jó kommunikációs, szervező és együttműködési készség, prioritások meghatározására képes személyiség. És ez egy konkrét, tehát ez nem én találtam ki, hanem ez a főosztályvezető munkakör betöltésére meghirdetett kérelmek. Tehát manapság, akire igazán szükség van, az lehetőleg legyen tökéletes. Legyen flexibilis, hétvégén is járjon be, ha plusz óráról van szó, akkor ne cirkuszoljon, családja legyen lehetőleg második helyen, tehát mindent tudjon nyújtani. És tehát egy ilyen világban élünk. És a gyermek, egyáltalán egy gyermek nem ilyen. Ezért a gyermek szeretne felnőtt lenni. És nézzétek a világ legtöbb kultúráiban is, de még bennünk is ez van, hogy igazából a gyermek az egy tökéletlen, és nincs értéke. Tehát a gyermek az, mondjuk nálunk védik a gyermeket, de igazából a legtöbb kultúrában és a legtöbb időben a gyermek értéktelen volt. Valamikor kivethető volt. És Isten ilyenné vált.
Tehát egy bébi nem tökéletes, egy ilyen kicsi gyermek, tehát nem az, hogy bűnei lettek volna Jézusnak, de Isten, a tökéletes, a végtelen úgy döntött, hogy egy ilyen tökéletlen, befejezetlen lényé válik. Na most mit mond Istenről? Például az, hogy tolerálja a tökéletlen embereket. Nem probléma, ha még nem vagy teljesen mindenben ragyogó. Még akár az is el tudja fogadni, hogy elesel. Mert hogy Jézus, most képzeld el, ő azelőtt hol volt, mielőtt megszületett volna, hol volt? Isten dicsőségében, ott ült a mennyországba, a trónon, 100 000-szer 100 000 angyal szolgált neki, és őt dicsérte. És a következő pillanatban, ott van a szalmában, szúrja, fázik, éhes, tehát mindezeket ő azelőtt nem érezte. Ki van vetve, azelőtt minden szem rászegeződött, most ki van vetve, senkinek nem kell. Ezt tette Jézus. Ez az, amit a Filippi levélben, Filippi levél 2.6.7, bár Isten alakjában létezett, nem tartotta Istennel való egyenlőségét olyan dolognak, amelyhez mint zsákmányhoz ragaszkodnia kell, hanem kiüresítette önmagát, szolgai alakot vett fel, és hasonló lett az emberekhez, külsejét tekintve úgy jelent meg, mint egy ember. Ez fejezi ki Pál ebben, ez tulajdonképpen egy himnusz. Tehát lefordítva ezt azt jelenti, hogy ő nem ragaszkodott önző módon ahhoz, hogy ő Istenne ejlényegű. Tehát ő úgy is megjelenhetett volna, hogy figyeltek ide, tudjátok, ki vagyok én. De ő, bár joga lett volna úgy megjelenni, mint Isten, mennydörgéses minden, ő úgy döntött, hogy lealacsonyítja magát, szolgai alakot vesz fel, tehát még az emberek között is a legalacsonyabbat választja, és a privilégiumairól lemond, és úgy dönt, hogy leteszi, mint egy ruhát, leveszi azt, aki ő, és a mi nyomorúságunkba jön bele. János 13-ban az utolsó vacsoránál az áll, hogy Jézus felállt az asztaltól, és letette az ő ruháját, a felső ruháját, és utána elkezdte mosni a tanítványainak a lábát. Ugyanezt tette, amikor megszületett. Letette a ruháját, ugye a ruha volt abban az időben még inkább az, ami a méltóságot fejezte ki, letette, és elkezdte mosni a mi lábunkat. Azáltal is, ahogy eljött a világba. Na mostan a harmadik gondolat, Betlehemben. Tehát első volt, Isten tesz valamit, második, Isten csecsemővé lesz, 3, hol? Betlehemben. Na, itt nagyon érdekes dolgok vannak. Gondoljunk bele, mi volt ott karácsonykor, mikor Jézus megszületett? Mik voltak ott körülötte? Mik és kik? Pásztorok? Királyok később jöttek? Állatok. Milyen állatok? Juhok, tehenek, szamárok nem szerepelnek. A Szentírásban csak a festményeken szerepelnek. Igen, tehát pásztorok, juhok vagy bárányok, akkor ő ott van egy miben? Egy jászolban, és milyen körülmények vannak kint? Sötétség van. És a csillag. Tehát sötétség van, csillag az égen, pásztorok, juhok. Tehát körülbelül ez az, amit Lukács leír. Na nézzük meg ezeket a dolgokat. Nézzük meg először a pásztorokat. Melyik városról van szó? Betlehem. Na Betlehemben született még egy pásztor. Egy híres pásztor. Nem lelki pásztor, de lelki pásztor is volt, de ki az? Dávid. Dávid pásztor volt. És Dávid volt az, akiről tudjuk, Isten szíve szerinti férfi volt, pásztor, és ő Isten népét is, mint jó pásztor vezette Dávid, és utána minden rosszul ment. És Isten valamikor azt mondja, hogy azok, akiket pásztorul rendeltem, azok nem végezték jól dolgukat. De Dávid igen. És utána senki sem, és megígértem, majd még jön egy pásztor, aki még Dávidnál is jobban végzi a dolgát. Jézus, tehát már ez, hogy Betlehemben születik, abban a faluban, vagy városban, ahol a pásztor, az egyetlen olyan pásztor, aki jól vezette Isten népét született, már úgy jelzi, hogy Jézus miért jött. És Izaiás 53.6-ban az áll, hogy mindnyájan, mint a juhok, tévejektünk, mindenki a maga útjára tért. 1 Péter 2.25-ben pedig az áll, idézve ezt Izaiásit, hogy mert olyanok voltatok, mint a tévejgő juhok, de most megtértetek lelketek pásztorához és fejedelméhez, Jézushoz. Tehát Jézus azért jött, mint egy pásztor, hogy akik eltévedtek, azokat a juhokat összeszedje és megmentse. És Jézus mondja, és én vagyok a jó pásztor, és a jó pásztor elmegy is, akár életét is adja a juhokért. Ezek a pásztorok. A második dolog a juhok. Jézus egy olyan helyen születik,
ahol igazából juhoknak a helye van. A juhok laktak ott. A másik dolog, amikor keresztelő János meglátja Jézust, akkor mit mond? Ime az Isten báránya, aki elveszi a világ bűnét. Mikor Betlehemben megszületett az istállóban Jézus, akkor már előre jelezte, hogy én is egy ilyen bárány vagyok, egy ilyen juh, akit majd leülésre visznek. És tudod, még van egy érdekes dolog. Tudod, hogy Betlehemben milyen juhokat tenyésztettek? Pont azokat, amelyeket a jeruzsálemi templomba feláldoztak. Betlehem 3 kilométerre van Jeruzsálemtől talán, nagyon közel, és ott tenyésztették a juhokat, amit aztán Jeruzsálembe feláldoztak. A másik ellen mondtuk, hogy éjjel született Jézus. Hát ezzel kapcsolatban is már Izaiás 9.2-ben az áll, hogy a nép, amely sötétségben jár, nagy világosságot lát. És Jézus mondja magáról, én vagyok a világ világossága. És aztán van a híres betlehemi csillag. Ez egy nagyon érdekes dolog, mert sokat találgatták ugye a természettudósok is, hogy ez mi lehetett ez a csillag. Na most több elmélet van, de én elmondom azt, amit nekem úgy tetszik is, meg úgy el is hiszem, hogy ez van. Kepler, a híres csillagász, kiszámította, hogy Krisztus előtt 7-ben volt egy olyan jelenség, ami egyszer kb. 100 000 évben, vagy pár 100 000 évben történik, és pedig az, hogy 2 csillag, vagy 2 bolygó, a Jupiter és a Saturnus együttállása történik meg. És akkor az egy nagyon fényes csillagként látszik, mert egy vonalban állnak, és nagyon fényes csillagként jelenik meg az égen. Egyszer egy pár 100 000 évben történik meg ez. Na mostan ezt a csillagot, azt írja a Szentírás, látták kik? A pásztorok is látták, de napkeleti bölcsek így fordítják, de ezek mágói, görögül mágói, mágusok, igazából ez a szó azt jelenti, hogy csillagjósok. Csillagjósok látták. Honnan jöttek ezek? Keletről, valószínűleg Babilonból, mert ott volt nagy hagyománya a csillagjóslásnak, a csillagok vizsgálásának. Na mostan van egy érdekes dolog, mert Babilonban, Jézus korában is még rengeteg zsidó élt. Tudjátok, mikor hazaengedték a zsidókat a babiloni fogságból, nem mindenki jött haza. Elég nagy, vagy számottevő részük ott maradt, mert közben már ottan jó életük lett. És a Szentírásban szó van egy ilyen zsidóról, akiről azt írja a Szentírás, hogy ő lett a babiloni csillagjósok vezetője, főnöke. Most a csillagjósra gondolsz, akkor nem feltétlenül a mágiára kell gondoljál, vagy okkult dolgokra, hanem egyszerűen ezek azok voltak, akik vizsgálták az eget. És a Szentírás valakiről azt írja, hogy ő lett a csillagjósok főnöke Babilonban. És ez nem más, mint Dániel próféta. Az, aki látta, hogy majd eljön a messiás, és neki proféciái vannak a messiásról. És elképzelhető, ez egy elmélet, elképzelhető, hogy még mindig voltak Krisztus előtt 7-ben. Ugye tudjuk, hogy Jézus nem 0-ba vagy 1-ben született, hanem Krisztus előtt 7-ben. Körülbelül, tehát ezt feltételezhetjük, hogy úgy 7 körül. Tehát akkor voltak olyan zsidók még Babilonban, feltételezhetően, akik ezzel foglalkoztak, és akik még emlékeztek azokra a proféciákra, amit az ősük Dániel elmondott, hogy majd jön a messiás. Tehát elképzelhető, feltételezhető, hogy ezek zsidó emberek voltak, akik Babilonban a csillagok vizsgálatával foglalkoztak. Na de mostan van egy érdekes dolog, honnan jöttek ők rá, hogy jó, most megjelent egy csillag, hát honnan jöttek ők rá, hogy akkor most ez arról szól. A Jupiter bolygó, az abban a korban úgy tartották, hogy az a király csillaga. A Saturnus pedig Izrael csillaga. Tehát amikor ők látták, hogy a Jupiter és a Saturnus együtt áll, és egyetlen egy nagy fényes csillagként jelenik meg, akkor tiszta volt számukra, Izraelben egy nagy király született. Na mostan Izrael Babilontól milyen irányba van? Nyugatra, mert ők napkeletről jöttek. Na mostan érdekes, hogy kiszámították, hogy Krisztus előtt 7-ben tavasszal egy pár napig Babilonban lehetett látni ezt az együttállást, ezt a fényes csillagok egy pár napig. Majd utána nem. Október 3-án megint megjelent. És október 3-a pont a Jom Kipur napja volt, a nagy zsidó ünnep, a kiengesztelődés napja, amikor Isten kiengesztelődése történt a néppel. Jom Kipur napja. És ha akkor Jom Kipur napján meggyőződtek róla, hogy mostan tényleg itt valami komoly dolog történt, és elindultak teveháton Babilonba, akkor egy normális karaván abban az időben, tehát ha október 3-án elindult Babilonból, november végére ért Izraelbe,
és december elején ez a fényes csillag újból látszott, de Jeruzsálemből nézve délfelé, és arrafelé van Betlehem. Tehát ha ez mind igaz, akkor az, amit leírt Máté evangélista a betlehemi csillagról, az nagyon pontosan van leírva. Mindazok ellenére, amit manapság azt mondják, hogy hát ez egy szép mese. De van, nem azt mondom, hogy biztos, hogy így történt, hogy ez van, de van természettudományos alapja, van egy magyarázat erre. Csillag. A másik dolog, Jézust Mária a jászolba tette be. Jászol. Akkor sem volt ez a gyermekek normális ágya, nem az volt a divat, hogy gyerekeket jászolba fektetjük, hanem a jászolba mit szoktak tenni? Az állatok eledele, a juhoknak, bárányoknak az eledelét tesznek oda. Tehát most képzeld el, az, aki később azt mondja magáról, én vagyok, az égből alászállott kenyér eledel, az bekerül arra a helyre, ahova az ételt rakják. És a juhok mit tettek? Hát szénát egyrészt, meg gabonát. Gabonát, amiből a kenyeret is készítik. És az az érdekes, hogy tudod, mit jelent Betlehem? Ez a szó, hogy Betlehem, ez a név. Azt jelenti, hogy a kenyér háza. Bet, ház, lachem, kenyér. És Jézus ebben a városban születik, és beteszik a jászolba, ahol a juhok ételét tartják, vagy ahova teszik, és később azt mondja János 6:35-ben, én vagyok az élet kenyere. Aki hozzám jön, nem fog éhezni, és aki bennem hisz, sohasem szomjazik meg. És az utolsó vacsoránál pedig azt mondja, ez az én testem. Vegyétek és egyétek. Tehát látjuk, hogy mennyi minden már Jézus születése körül már arra utalt, amit ő majd tenni fog. Látjátok, hogy mekkora Isten megtestesülésének a titka. Tehát nincs olyan helyzet, amelyben Jézus jobban kiüresíthette volna önmagát, mint hogy egy ilyen kicsi bébivé váljon a lehető legalkalmatlanabb pillanatban. És miért teszi ezt? Mert a nép sötétségben él, mert a juhok szétszélettek, és ő össze akarja szedni őket, és táplálni akarja őket. Mivel? Saját magával. Na mostan, mikor ez történik, ez a felfoghatatlan dolog történik, akkor vannak reakciók erre. Mik a reakciók? Az egyik az, hogy az emberek azt mondják, ez házasságtörés volt. Innen van a gyermek. Ha pontosan utána akarsz nézni, János 8:41, János 9:29-ben Jézust egyenesen szembesítik, hogy te házasságtörésből születtél. Tehát ez az egyik reakció, hogy itt valami történt. A másik, az angyalok megjelennek és hirdetik, béke a földön, béke a jó akaratú embereknek, ugye? Ezt éneklik az angyalok. Erre meg mi történik? Nem az történik, hogy nem vették észre. Igenis észrevették. Mert ott volt a csillag, meg egy csomó minden, de mi történik? Eljön a béke fejedelme, és Herodes katonákat küld, hogy öljék meg. És nem sikerül őt megölni, de egy csomó gyermeket lekaszabolnak. Ez a reakció a béke fejedelmének az eljövetelére. És Jézusnak menekülnie, alig született meg, már menekülnie kell. Mert nincs helye a saját népének körében. Később majd Jézus szabadítja meg az embereket az ördög hatalmából, és mi a reakció? Azt mondják, ördöge van. Mert az ördögök fejedelme segítségével űzi ki az ördögöket. Majd a kereszt alatt azt mondják, másokat megmentett, saját magát miért nem menti meg? Szálljon le most a keresztről. Tehát egyszerűen rosszasság, kiúnyolják. Tehát nem az, hogy nem vettük észre, nem tudjuk, hanem egyszerűen reagálnak. És ezek a reakciók. Van egy helyes reakció is. És ez a helyes reakció az, amit a 3 király tett. 3 király hozott valamit Jézus elé. Egyszerűen oda mentek és szemlélték ezt a felfoghatatlan dolgot, és mit hoztak? 3 dolgot, aranyat, tömjént és mirhát. Mi a mi helyes reakciónk? Erre a titokra, ha ezt a titkot szemléljük most az adventi időben, csak karácsonykor. Pontosan ugyanez. Jézus elé hozni az aranyunkat, a tömjénünket és a mirhánkat. Az arany. Mi az arany? Mindaz, ami értékes benned, ami jó. A tehetségeidet, azt, amit te meg tudsz csinálni jól. Ha jó informatikus vagy, ha a munkahelyeden tényleg az, amit csinálsz, jól tudod csinálni, vagy otthon, vagy bármi, ami tehetséged. Ezt oda viheted Jézus el, és azt mondhatod karácsonykor, Jézusom, ezt tőled kaptam, fogadd el tőlem, így végzem a munkámat, jól végzem ezt, amit végzem, örömmel végzem, fogadd el ezt tőlem, mint ajándék.
azt, hogy lelkismeretesen megteszem ezeket a dolgokat. Az, ami jó benned, oda viheted Jézusra, és hálát adhatsz neki. Uram, ezt tőled kaptam, nézd meg, gyarapítom a talentumaimat. Arany. Most átmegyek a mirhára. A mirha az keserű ízű, és a halottak balzsamolásához használják. Mindaz, ami keserűség, ahol halottnak érzed magad, a csődjeidet is oda viheted Jézus elé, és azt mondhatod, ezekben igazán fájdalmas az én életem, de oda teszem Jézus a jászlód elé, úgy, ahogy a királyok is. Mert ő megtapasztalta a legszörnyebb dolgokat a világban, a saját bőrén, és oda vihetem. És a harmadik, a tömjén. A tömjén az ókorban egyedül Istennek járt. Akit Istennek tekintettek, vagy amit, annak tömjéneztek. Tehát az imádatot. Leborulni Jézus elé, és azt mondani, Uram, csodálatos vagy, felfoghatatlan, amit tettél. Hogy ez sikerült neked, meg minden, szemlélni mindezeket, és azt mondani, Jézus, te tényleg Isten vagy. Ilyet csak egy Isten tud kitalálni, és megtenni is. És ez csodálatos, felfoghatatlan, és bár nem értek semmit, de imádlak téged. Ezt a 3 dolgot viheted Isten elé. Jézus úgy döntött, hogy csecsemővé lett. Tudod, miért akart, hogy csecsemővé lenni? Mert a sok negatív dolog mellett, amit egy csecsemő élete körül van, kellemetlenség meg minden, van egy dolog, egy csecsemő hihetetlen módon be tudja lopni magát az emberek szívébe. És ez volt a célja, hogy a szívünkbe belopja magát. És akkor végezetül felolvasom ezt az idézetet Liguri Szent Alfonsztól. Jézusom, legmagasságosabb igaz Isten, mi vonzott le téged a mennyből, hogy egy hideg istálóban megszülessél, ha nem a szeretet, amellyel te minket, embereket elviselsz? Mi késztetett téged arra, hogy elhagyj atyádnak az ölét, és egy kemény jászolba feküdj? Mi vezetett téged a csillagok feletti trónusodról a szegény szalmába? Mi vezetett ki téged az angyalok kórusai közül az állatok közé? Te, aki a szeráfokat szent tűzzel gyulasztod lángra, most reszkedsz a hidegtől. Te, aki a csillagoknak megszabtad mozgásukat, most nem tudsz tovább menni, ha nem visznek. Neked, aki embereknek és állatoknak ételről gondoskodsz, szükséged van az anyatejre, hogy ne hallj éhen. Te, aki a mennyország öröme vagy, sírsz szenvedésedben. Mondd el nekem, ki hozott le téged ebbe a nyomorba? A szeretet tette ezt. Amen.